Lézeres kőfaragás. Fontos a 2025. év. Megtörtént, hogy elértük technológiailag, hogy lézerfénnyel kövekbe, sziklákba tudunk ábrákat faragni. Ez hatalmas áttörésnek számít. Eddig nem sikerült ez a technológiai megoldás. Ez azért fontos, mert az ókori faragott szobrok, templomok, faldíszek, amiket a sziklákból kifaragtak az ókoriak, azt mi, jelenkori emberiség nem tudtuk eddig rekonstruálni. Bár elfogadott volt, hogy emberek kézzel faragták ki kőszerszámokkal vagy részerszámokkal, de a valóság az, hogy senki, ismétlem, senki se tudta ezt rekonstruálni. Sőt, még azt se tudták rekonstruálni, hogy kézzel pontosan lerajzolja a bonyolult mintákat arányosan hiba nélkül. Nemhogy azt kifaragják egy kemény sziklából. Egy szóval ez volt az elfogadott narratíva, de semmi több. Az érdekes, hogy a mai technikával se tudjuk hasonlókat alkotni. Se részletességben, se méretben. De most megtörtént az áttörés. A lézertechnológia odafejlődött, hogy olyan nagy energiájú lézereket tudtak megvalósítani, ami képes egy számítógép vezérléssel kisebb kavicsokba, kövekbe ábrákat vésni. De már elképzelhető, hogy 50, 100, talán 120 éven belül meg fog valósulni ez a technológiai nehézség. Persze, ehhez még nagyon fontos kritérium az eszköz, a lézerre gondolok, hordozhatósága, ami jelenleg nem áll rendelkezésre, és jelenleg nem is elképzelhető. De a jövőben valami mobilis energia forrást kitalálnak, ami képes a lézert táplálni. A másik áthidalandó probléma a lézer teljesítménye. Ahhoz, hogy épületeket vagy nagyméretű szobrokat tudjunk kimarni a hegy oldalából, sziklából, ahhoz nagyságrendekkel kell növelni a lézer teljesítményét. Mert a jelenlegi lehetőségek ezt kizárják. De a jövőben biztosan lesz megoldás a problémára. És amit az őseink könnyedén megoldottak, azt mi is képesek leszünk utánozni a jövőben. Elmélet. Felvetül bennünk a kérdés, ami gondolom bennetek is felmerült, hogy a technológiájuk az ókori embereknek a sziklákból, gránitból, dioritból hogyan faragták a tökéletes, abszolút szimmetrikus szobrokat, épületeket, amit jelenleg csak számítógép vezérléssel lehetséges. Az biztos, hogy a kőfaragó szaki keze és eszközei nem voltak erre alkalmasak. Szóval a kérdés nyitott, és a válaszok rémisztőek. Tehát az egyértelmű, hogy lézert kellett használniuk, és azt számítógéppel kellett vezérelniük, ami most már mi emberek is meg tudunk tenni. Igaz, mini léptékekben, de megugortuk ezt a kihívást. Tehát honnét volt lézerük és az azt vezérlő számítógépük, amiket én el tudok képzelni. Lehetőségek. Nem nekik volt, hanem kapták. Olyantól, aki ezt a technológiai szintet megugrotta, mint mi emberiség 2025-ben. Második lehetőség, találták. Hát, ha még meg is találták, akkor kétséges, hogy használni tudták volna. Bár ezt elfogadom, hogy ha nagyon fejlett civilizáció otthagyta, talán olyan szintű a felhasználóbarát szoftver környezete, hogy csak el kellett mondani, hogy mit akar a felhasználó. A gép fogta magát és megvalósította. Ez lehetséges és nem kizárható. A következő lehetőség, hogy valakit, valamit megkérték az őslakó emberek, hogy faragjanak nekik. 5. lehetőség, hogy már itt voltak a faragványok, és az emberek csak belakták a területet, ahol a faragványok voltak.
és abszolút semmi közük az egészhez. Én ezt az utolsó verziót látom a lehető legéletszerűbbnek. Itt sok anomália megoldódik, ami a történelmünkben van. Az egy másik és komoly kérdés, hogy kik voltak előttünk, akik ilyen magasra vitték civilizációjukat, technológiájukat. Ez majd egy későbbi videóban tárgyalhatjuk. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!